Szóval ez a mai ilyen különleges adás lesz. Úgy is mondhatnám, hogy breaking news. De az az igazság, hogy nem is tudom, hol kezdjem a történetet, úgyhogy ha egy kicsit szétszórt lennék, akkor előre is elnézést kérek. Na lássuk. Szóval az történt, hogy Dominika, tudjátok, nem sokára végez az egyetemen, és gondolta, hazaköltözik egy kicsit a családjához, nyugodt környezet, városi zsibongásmentesség, stb. És néhány nappal utána tüneteket érzett magán, egyre rosszabbul lett, csináltatott is egy tesztet, ami pozitív lett, és immáron vált hivatalossá a dolog, miszerint ti is tudjátok. Azóta nem volt itthon, nem találkoztunk, csak is FaceTime-on beszéltünk, mint az igazi, nagybetűs karanténosok. Kórházba szerencsére nem kellett mennie, amennyire a lehetőségek engedik, dolgozni is tud, és tanulni is, amennyi ideje és ereje engedi. Én közben maradtam itthon, egyedül dekkolok, kivéve a cicust, őt tetettem, viszem a háztartást, ilyesmi. Dominika egyébként jobban van, már csak egy negatív tesztre és az orvosi beleegyezésre várunk, hogy hazajöhessen és végre közösségbe is kimozdulhasson, és hogy minden a régi kerékvágásba kerüljön. Ezt a maszkot leszámítva, mert ezzel sajnos együtt kell élnünk, de erre mindjárt visszatérek. A videó legfontosabb része azonban, hogy egy darabig sajnos sütis videókkal nem fogunk tudni jelentkezni, mert ugyan előre dolgozunk, vannak előre anyagaink, de ezekből sajnos kifutottunk. Mint mondtam, több hétre előre vesszük fel őket, és Dominika már több hete nem volt itthon. Természetesen a munka nem állt meg, dolgozunk tovább, dolgozunk a következő projekteken is, de kis türelmet kérünk, hiszen ketten vesszük fel ezeket a videókat, ketten dolgozunk rajtuk, ketten szerkesszük meg őket, ketten találjuk ki a sütiket. Ez két emberes dolog, nem szeretnénk, hogy csak egy ember vegye fel őket, és esetleg a minőség kárára menjen. A jövőben több nagyobb projektet is beterveztünk, amik ha minden jól működnek a dolgok, akkor meg is valósulnak, de első blikre ennyi, nem akarunk mindent elkiabálni. És ez nem valami kamuduma, hogy ígérgetünk fűt, fát, aztán majd nem lesz ebből semmi, néhányat azért még kell hozzá aludni, de meg fognak valósulni. Azonban fontosnak tartom megjegyezni azt is, ami már lassan tényleg csak a csapból nem folyik, vigyázzatok egymásra. Amikor ezt a videót felveszem, akkor már tényleg szinte mindenhol maszkot kell hordani, remélem, hogy itt nem kell, bár nálam van, hogyha esetleg egy közteres megtalálna. Kajálni is jóformán csak futártól tudunk, és jóformán minden boltban már rendőr mászkál azért, hogy megbírságoljon, hogyha nincs rajtuk maszk, vagy nem megfelelően hordjuk. Ez persze nem baj, mert a szabályokat be kell tartatni, nem a rendőrök ellen vagyok, ez az ő feladatuk, el kell végezniük, hordjuk a maszkot, hogy mindenki biztonságban legyen, és amennyire csak tudjuk, szorítsuk le ezt a dolgot, hogy minél kevesebben kapjuk el, vagy legalábbis minél lassabban, mert hogyha esetleg úgy hozza a sors, hogy mindenkinek el kell kapnia, akkor kapjuk el, essünk túl rajta, de a lehető leglassabb lefutással, hogy ne omoljon össze megint a teljes ország, úgy, ahogy mint pár hónappal ezelőtt, amikor minden megállt, azt se tudtuk, hogy hányadikán van elsője, és konkrétan az utcák is kihaltak voltak. Természetesen, mint minden nagyobb problémának a világon, ennek is vannak mélypontjai, ennek mi most éljük meg ugye a második mélypontját, ismét lelassulóban van az egész ország, de szerencsére nem leállóban, csak lelassulóban. Hoztak szigorításokat, amiket sajnos be kell tartani, és nem politizálok, senkinek a pártján nem állok, pusztán csak most először tapasztalom én is a saját bőrömön, mert az első hullámból bizonyos tekintetben én kimaradtam, most tapasztalom leginkább a bőrömön, hogy több hétig nem tudok a párommal együtt lenni, mert ő is beteg, az ország túlfelén lakik, és egyszerűen csak a neten tudjuk tartani a kapcsolatot. Viszont meg kell említenem azokat a vállalkozókat is, akik sajnos a leginkább kitettek ezeknek az új szabályozásoknak, hiszen be kellett zárni a boltjaikat, nem tudnak pénzt termelni, nem tudják ellátni a családjukat megfelelően, nekik csak kitartást tudok kívánni, nekünk csak annyi a dolgunk, dolgozni, és imádkozni, hogy minél hamarabb vége legyen. Tudjuk, hogy most kezdtük ezt a videós dolgot, és azért vannak döccenések, hogy kimaradnak dolgok, kimaradnak előzetesek, néha sajnos adások is, még ebbe bele kell jönnünk, és a legtöbbször tényleg úgy jöhet le, hogy fogalmunk sincsen, mit csinálunk, a sütizés leszámítva iszonyatosan élvezünk minden egyes napot, amikor csináljuk nektek ezeket a tartalmakat. Még ha mondjuk naphosszat öljük is egymást olyankor, amikor dolgozunk, de mégis minden egyes videó végén nevetünk egy jót, hogy mekkora buli volt, mennyire szeretjük ezt csinálni, és hogy mennyire szeretnénk azt, hogy minél többen lássátok ezeket a videókat. Röviden, a lelkesedés nem veszett alább, sőt, egyre jobban pörgünk, egyre nagyobb dolgokat szeretnénk megcsinálni. Most emiatt, a szomorú helyzet miatt kicsit be kell lassítanunk, de több olyan dolgot is tervezünk, köztük például közös sütögetést, ha mondjuk lesztek elegen és lenne rá érdeklődést, akkor akár valahol főzőiskolában, vagy valamilyen nagyobb konyhában, akár közösen is süthetnénk valami eszméletlen jót.
Felmerülhet bennetek a gyanú, hogy én mit teszek azért, hogy ne kelljen karanténban lennem, és most erre ki is térek. Ebből a pár napból én jócskán kiestem, mivel Dominika első tünetei jó néhány nappal azután jelentkeztek, hogy ő elment, de amikor bebizonyosodott, hogy ő még egy jó darabig nem jöhet haza, én hívtam is az orvosaimat, hogy megtudjam, hogy mi a teendő, mit kell tennem, elmondtam, hogy mi történt, és főleg, hogy mikor történt, és ők azt tanácsolták, hogy figyeljek a higiéniára, hordjam a maszkot, és figyeljek oda mindenkire. Szóval csupa olyat, amit a hivatalos források is mondanak. Azóta sincs semmi bajom, minden előírásnak megfelelek, és próbálom élni az életemet ezekkel a korlátozásokkal együtt. Na, ideje hazamenni. Ti is figyeljetek arra, hogy 8 óra előtt mindenki hazaérjen, nehogy elkapjanak. Én megköszönöm, ha megnéztétek ezt a videót, nem szándékozunk a témával foglalkozó csatorna lenni, de ez most egy olyan eset, amikor én úgy éreztem, hogy tájékoztatnunk kell titeket. Most nem mondom, hogy ha tetszett ez a videó meg a többi, mert ez most nem erről szól. Ez most arról szól, hogy mindenki vigyázzon egymásra. Legközelebb találkozunk, remélem mi hamarabb. Sziasztok!